So here we are, living energetically aware. That is the focus for everything we do, and that's going to help us greatly. Itt vagyunk hát, energetikailag éber életet élve, ez áll a fókuszában mindannak, There amit is something teszünk. else I wanted to say, since we brought up what's happening in the world. There are those who say, I don't want to look at what's happening in the world because I think I'm giving it power. Vannak olyanok, akik azt mondják, hogy nem akarok ránézni, mi történik a világban, mert azzal erőt adok neki. We can talk more about this in the activation, but my main point is this. Erről az aktiválásban majd többet is beszélhetünk, de a fő gondolat ez. And making patterns of strength that you don't agree with. Hogyha ignorálod azokat az energiákat, amelyek formálódnak és mintákat hoznak létre erőben, olyanokat, amiket te nem akarsz látni, az egy bizonyos módja, hogy ezt behozd az életbe. Úgyhogy rendkívül fontos és alapvető, hogy definiáljuk és finomítsunk arról azt, hogy mi is a szándékunk, célirányunk ereje. Megnézzünk néhány diaképet most. Itt egy fénylény látható, amely megjelent az égen, pont azután, hogy befejeztem az aktiválás alapjainak csatornázását. Nincs Photoshop ezen. A merő jelenléted már beteljesülése a szándékodnak, célodnak. Ezeket a diaképeket majd az aktiválás sorozatban résztvevők megkapják saját nyelvükön. Ez csak egy része, egy bemutatója a diakép sorozatnak. Mély lélegzet, és nézzük meg a következő képünket. You know, I always use this image to talk about my first experience of no beginning and no end in infinite love. Akik követnek engem, már tudják, hogy ezt a képet sokszor használom, amikor arról beszélek, hogy milyen volt a tapasztalatom a kezdet és vég nélküli szeretettel, azzal az energiával, amely mindannyiunké tulajdonképpen. És itt az ideje, hogy megnyissuk ismét a szívünket, hogy ez a kifejeződésünk következő szintje, hogy a szívünkkel gondolkozzunk, és az elménkkel érezzünk. Jobban, mint valaha, intuíciónknak és intellektusunknak össze kell olvadnia. And then I've used this image to talk about how bright and strong we all are. Aztán itt van ez a kép is, ami arról szól, hogy mennyire erősek és ragyogóak vagyunk. Elnézést, hogy ezek a képek még nem a te nyelveden vannak, de majd lesznek. Tehát a szándékunk ereje, a felfedezés elkezdődik. To create frequencies of honoring more of who we are. Ezek egyszerű kérdések, és ezen kívül vannak további kérdések is, amelyek olyan frekvenciát hoznak létre, hogy elkezdhessük felfedezni, kik is vagyunk. De ezzel kezdünk. Figyeld meg, hogy hogyan érzed magad, miközben a kérdéseket feltesszük. Ki vagyok én most? Mivel szeretnék hozzátenni szolgálatommal, támogatásommal a nagy egészhez? A végtelen szeretet energiájában miért? Az aktiválás sorozat ismét meeting formátumban lesz, hogy lássuk egymást, tudjunk egymással beszélgetni, akár kis csoportokban is. Who am I now? There is a part of us that is always there. Ki vagyok én most? Van egy részünk, amely mindig itt van.
de tanuljuk magunkat kifejezni ahhoz, hogy teljesebbek legyünk, és nagyobb jelenlétben legyünk. És ezek a kérdések ajtót nyitnak továbbiak előtt is, de a frekvenciához ennyi most elegendő. Ha ilyen kérdéseket teszünk fel, azzal egyfajta csengettyűt szólaltatunk meg az új frekvenciák számára, hogy segítsenek integrálni mindazt, ami végbe megy számunkra. Right, so I've showed this before. Your universal calibration lattice is your toroid of consciousness. Ezt is mutattuk már korábban, az univerzális kalibrációs hálód, a tudatot tórusa. This is really beautiful. I'm happy to see this, that many more people are talking about the electromagnetic field and human consciousness these days. Örülök neki, hogy manapság már egyre többen beszélnek az elektromágneses térről és az emberi tudatról. Ez az, amit én kaptam, egyfajta felfokozott tudatállapotban, amikor a második átélésem volt a kezdet és vég nélküli szeretetben. Thanks to Angelis Blasiera and Rosa Rodriguez, we now have a new image forming to complement the one we already have. És köszönet bizonyos személyeknek, de most így lett egy új képünk is, hogy ezt az előzőeket kiteljesítse, vagy kiegészítse. Védj egy mély lélegzetet, hiszen ez vagyunk mi, ilyenek vagyunk. A baloldali kép az, ahogy én látom magunkat. A jobboldali kép pedig azt képviseli, amit a tudomány is mond már manapság a tórusz mezőkről. Én látnok vagyok, nem tudós, de szeretem a tudományt. Majdnem annyira szeretem, mint a spiritualitást. Következő kép. Megint csak a tórusz, a tudat tóruszunkról egy kép, ugyanaz. Fontos megérteni elektromágneses természetünket. Take a breath, everyone. Védj egy lélegzetet ismét. Next slide, please. Következő. And then also understanding the electromagnetic nature of the earth. És aztán ott van a Föld elektromágneses természetének megértése is. This activation because it looks like we're going to merge with the electromagnetic field of the earth in a way I've not seen before. És nagyon várom már az aktiválásunkat, mert úgy tűnik, hogy a Föld elektromágneses terével úgy fogunk összeolvadni, mint ahogy eddig még nem. És ehhez az összeolvadáshoz a Föld készen áll, ugyanakkor a kollektív tudat is készen áll rá. Következő. További néhány kérdés. És mondhatod azt magadnak, hogy bölcs, teljes szívű, multidimenziós önmagamként. Kérdezem. Mi az a szeretetteljes inspiráció, amit az egyesített mezőtől vagy mezőből kapok? Hogy tudok bölcsen hozzájárulni a nagy egészhez, szolgálatban és támogatásban? Kivel vagy kikkel tudok teljes szívből kapcsolódni?
Van egy egyensúly az energiák frekvenciájában, where we work with our own frequency and we learn how to work with others to become more of who we are in more unique and united ways. amikor saját frekvenciánkkal dolgozunk, azáltal megtanulunk másokkal is együtt dolgozni, mások frekvenciájával, hogy jobban egyedivé, ugyanakkor egybeforrottá váljunk. Egy kis erőfeszítés kell hozzá, de meg tudjuk tenni. Következő. The power of purpose, it equals peace-filled empowerment for all. A szándék vagy célirány ereje egyenlő a békével teli kiteljesítettséggel mindannyiunk számára. Legutóbb volt egy megerősítésünk, és ma ismét a megerősítéssel szeretnélek megajándékozni titeket. Még előtte nézzük meg az utolsó 3 diaképet. So we're building on the power of presence that we did. Tehát a jelenlét erejére építkezünk, ami a korábbi aktiválásunk volt. Ez a szándék ereje aktiválás és a jelenlét ereje aktiválás kiegészítik egymást. Az alsó centrumra fókuszálva and we will start to explore divine drive. Az isteni hajtóerőt fogjuk felfedezni. Mi a test jelenlétemnek az isteni hajtóereje, tehát erre fogunk építkezni. Az isteni hajtóerő is bekötődik a szándék, célirány erejébe. Következő kép. So then we focus on our center above and we work with our soul presence. A felső centrumra fókuszálva a lélek jelenlétünkkel dolgozunk. You know, there are many systems in our energy anatomy. Több rendszerből tevődik össze az energia anatómiánk, és fontos tudni ezekről, hogy hogyan dolgozzunk velük. Ugyanolyan fontos, mint a testünk rendszereiről tudni, és hogy azokkal hogyan dolgozzunk. Tehát megkérdezzük, mi a lélek jelenlétem isteni hajtóereje? Következő kép. And the spirit of infinite love presence. We focus through the entire length of our being, and we focus on our core consciousness within the toroid of consciousness. A végtelen szeretet jelenlét szellemiségében pedig a magtudatunkra, teljes test hosszunkra fókuszálunk. Tehát mi a végtelen szeretet szellemiségének isteni hajtóereje. Most pedig a megerősítéssel folytatva először vegyünk egy mély lélegzetet. Lépjünk be abba a térbe, amely helyen és időn túl található. Érintsük meg egymást energetikailag. Let us encourage our entire being to speak the language of energy with one another. Bátorítsuk teljes lényünket, hogy az energia nyelvén szóljon a többiekhez. Kezedet ráteted a szív- és magas szívközpontodra. Együtt erősítsük meg. I am wise, wholehearted, multidimensional me. Bölcs, teljes szívű, multidimenziós önmagam vagyok. In the energy of infinite love. A végtelen szeretet energiájában. I focus my attention within my feet and within my center below. Figyelmemet a lábfejemre és az alsó centrumomra összpontosítom. I respectfully ask my body, every cell of my body, every layer of my DNA, every light fiber of my being. Tisztelettel kérdezem testemtől, testem minden egyes sejtjétől, DNS-em minden egyes rétegétől, lényem minden egyes fényhozalától.
of my body presence? Mi a test jelenlétem isteni hajtóereje? El impulso divino de mi presencia de cuerpo. What is my power of purpose, Phoenix style, now? Mi ¿Cuál es szándékom, mi célirányom poder de ereje, propósito, estilo főnix Fénix, stílusban, ahora? most. Breathe deeply and be in peace. Lélegezz Respira mélyen, profundamente és légy y békében. está en paz. And Anya reminds us we have time Y Anya Anya nos pedig recuerda emlékeztet And minket rá, saying hogy that van időnk on a time frame of the Earth's evolution. a Föld y ella evolúciójának habla idős del marco de tiempo skálájára en la evolución de la Tierra. gondolva And then mondja if you ezt. would, focus your attention within your crown center and affirm. Aztán Y si puedes, pon tu fókuszálj atención en tu centro korona corona y afirma. központodra, és So you're erősítsd meg. focusing, I focus my attention within my crown center on the top of my head Tehát Enfoco mi korona atención en központomra el centro összpontosítok corona, a en la punta de mi fejtetőmön, cabeza, and within my center above. y dentro de mi valamint a centro de felső arriba. centrumomba. I wholeheartedly ask my soul presence, Teljes szívből Te kérdezem pido de lélek todo corazón en mi jelenlétemet, presencia de alma, that is throughout every cell of my body, every layer of my DNA, every light fiber of my being. mely que jelen a van través de cada testem célula minden de mi egyes cuerpo, de cada sejtjében, capa de mi ADN, de cada DNS-en célula de minden luz de mi egyes ser. rétegében, What is the lényem divine minden drive egyes of my soul fényhuzalában. presence? Lélek El jelenlétemnek mi impulso az isteni divino de mi hajtóereje? presencia de alma. What is my power of purpose, Phoenix style, now? Mi ¿Cuál es mi szándékom, poder de célirányom propósito, estilo ereje, Fénix, főnix ahora? stílusban, Breathe most. deeply and know your peace. Lélegezz Respira mélyen és profundo y tudd conoce a tu békédet. paz. Beautifully done. One more focus, please. Lo han hecho hermoso, Csodálatos, un enfoque még más, egy por favor. fókuszpont. I focus my attention within the entire length of my physical body. Testem Enfoco mi teljes atención hosszára en todo lo fókuszálok, largo de mi cuerpo físico, Within my core consciousness, my central channel of energy. dentro de mi magtudatomba, conciencia central, mi canal központi central de energía. I energiacsatornámra. joyfully ask my spirit of infinite love. Örömmel Y le kérdezem, vagy pregunto con örömtelien alegría a kérdezem mi espíritu a de amor végtelen infinito, szeretet My love that szellemiségemet. has no beginning and no end, and that has no beginning and no end, Azt a Mi amor, que no szeretetet, tiene ni szeretetemet, principio ni fin. melynek nincs kezdete and és is vége. present throughout every cell of my body, every layer of my DNA, every light fiber of my being. És Y que está jelen van presente en testem cada minden célula egyes de mi cuerpo, sejtjében, en cada capa de mi DNS-en ADN, en minden cada egyes fibra de luz de rétegében, mi ser. lényem minden What egyes is the fényhuzalában. divine drive of my spirit of infinite love? A végtelen ¿Cuál es el szeretet impulso divino de szellemiségemnek mi mi espíritu az del isteni amor hajtóereje? What is my power of purpose, Phoenix style, now? Mi ¿Cuál es mi poder de szándékom, propósito, célirányom estilo ereje, Fénix, főnix ahora? stílusban, most. Breathe deeply Respira Lélegezz profundo mélyen, and live your peace. és éld y vive tu paz. békédet. Blessings of peace-filled empowerment. Bendiciones A de békével teli empoderamiento lleno de kiteljesítettség paz. áldásai záporozzanak rád. This frequency you will empower, embody, and strengthen. Ezt a Esta frekvenciát frecuencia fogod tú la vas a megtestesíteni, encarnar, kiteljesíteni, empoderar y fortalecer. erősíteni. In the energy of infinite love, you are reminded you are born of the earth and of the stars. A végtelen energía szeretet del amor energiájában infinito, te recuerda emlékeztetve que vagy, naciste de la tierra y föld de las és estrellas. csillagok szülötte vagy. You are ready for the evolution that is ahead of you. Készen állsz Estás arra az listo para la evolúcióra, evolución que está delante de fejlődésre, nosotros. mely előtted áll. Thank you, each one of you, for being. Köszönet Gracias a cada uno de mindannyiótoknak, ustedes por ser, hogy vagytok.